Köszöntünk mindenkit, ez itt újra a Kutya Élet podcast adása, és máma egy aktuális témát fogunk érinteni, Winhoffer Tamás barátommal, a kutyapanziókat. Sziasztok, én is köszöntelek benneteket. Tamás, ha jól tudom, te üzemeltetsz kutyapanziót. Igen, honnan tudod? Csirpelték a kisfelebek. Igen. 2013 óta. Mesélj nekünk egy kicsit erről a panzióról. Ö, Olyan hely, ahova kutyákat adnak be azért, mert a gazdik elmennek nyaralni. Ez a fogalom. Ezt úgy bőven kifejtetted. Mondhatni úgy is, igen. Jó, tételezzük fel, hogy elmegyek a Bahamákra. Oké, Kormos kutyámat beadnám hozzád panzióra. már irigyellek. Persze, meg a Járda-szigetek mellé Jó, még kirándulásnak. igen. Mi kéne ahhoz, hogy kormos kutya beköltözhessen hozzá mondjuk egy hétre? Jó, hát ennek van egy menetrendje nálunk a panzióba, tehát ez a kutya akkor még nem volt nálam. Például mindig kérem a gazdát, hogy küldje el írásba a foglalást, ezt lehet SMS-ben, e-mailben, messengeren, vagy még esetleg hagyományos módon postai levélbe is, de az kihaló félbe van. Hát a post az már jó ide kihaló félben. Az is igen. Igen, tehát mindenképpen írásba. Nekem bőven elég egyébként a kutyának a neve, a kutyának a fajtája vagy mérete, ha megjegyzi, hogy egy lakásba tartott kutyáról beszélünk, vagy kint az udvaron tartják azt a kutyát, illetve az időpontra van szükségem. És akkor megnézem, hogy állok helyekkel, igyekszem 24 órán belül visszajelezni, hogy rendben van-e a foglalás, és hogy a te esetedben a kutyát nem ismerem, nem találkoztam, mondjuk azt, akkor mindenképpen kérem a gazdit arra, hogy egy ismerkedés erejéig ki kellene ugrani még a panzió megkezdése előtt 1-2 héttel, hogy megismerkedjek a kutyával, és a kutya is úgy jöjjön ide a panzióba, hogy már nem egy vadidegen ember fogja fogadni. Tehát akkor, miután elküldtem neked írásos formában a foglalási igényemet, és találkoztál a Vahúrral, Tehát ha mondjuk a te kutyádat nem ismerem, akkor mindenképpen megkérlek téged arra, hogy hozz ki a kutyát ide a panzióba. Egy rövid ismerkedésre, ez egy ilyen 5 perces ismerkedés, mindenképpen a kutyának is jó, nekem is jó, és jó a gazdának is. Ez főleg azért van, mert amikor majd jön a panzióra a kutya, akkor már nem egy vadidegenként fogad engem, illetve a környezet is már egy ismerős lesz a kutya számára. Ha ezen találkozás alkalmával nekem kérdések merülnek fel a kutya viselkedésével kapcsolatban, hogy a panzióban hogyan viselkedne, ilyenkor szoktunk a gazdával egyeztetni egy időpontot, amikor nem kérek érte pénzt, de kihozza a kutyát egy fél napra, valamikor egy egész napra, vagy idehozza délután, és másnap reggel jön érte, vagy reggel és délután, vagy este jön érte. És ezen idő alatt azért látható az, hogy a kutya hogyan viselkedik a gazda nélkül, mennyi idő alatt szokja meg ezt a környezetet, és akkor tudom mondani, hogy figyelj, nyugodt szívvel hagyd itt a kutyádat, mert nem lesz vele gond, de néha előfordul az, hogy vannak olyan kutyák, amelyek mondjuk arra a panzióra, amit mondjuk mi is itt működtetünk, ezekre a tartási körülményekre mondjuk alkalmatlan, hogy ide hozd a kutyát. mit értesz az alatt, hogy alkalmatlan? Mert ez ugye elég Ezt sokat mondó dolog. példával mondanám, tehát például hoztak ide olyan fajta tiszta kutyát, hadd nem mondjam a fajtáját, egy elég ritka fajta kutya, idehozta a gazdi, kinti tartásra kérte, tehát kennelben volt, ez egy zárt kennelben van, ilyenkor a kutya a hozzá kifutó tartozik, tehát van szabad mozgásterülete, mozgáshelye a kutyának, de ez a kutya ezt fogta magát, és a kennelfal és a kutyaház közé bebújt, és onnan ki sem mozdult. És nem evett, nem ivott, és nem kommunikált, és hiába mentem be én a legfinomabb jutalomfalatokkal, hiába próbáltam bármit is kezdeni vele, egyszerűen olyan szinten befordult a kutya, és akkor fölhívtam a gazdát, és mondtam neki, hogy hát most figyelj, tehát gondot úgy alapvetően nem jelent a kutya, tehát magában nem tesz kárt, más kutyában nem tesz kárt, tehát nem mászik kerítés, nem akar kiugrani, elmenekülni, de mondom, én úgy érzem, hogy pszichésen a kutyának nagyon nem tesz jót. Tehát annyira szoros és erős a kötődése a gazdához, vagy ahhoz a környezethez,
hogy erre igen, ez a panzió nem alkalmas. Tehát ilyenkor szoktam általában azt mondani, hogy ha van olyan ismerős barát, rokon, aki meg tudja látogatni otthon a kutyát naponta mondjuk kétszer és etetni, vagy ilyesmi, akkor annak a kutyának az egy jobb megoldás. Vannak olyan kutyák, amelyek azért viszonylag gyorsan átállnak. Tehát láttam rajta, hogy ideges, stresszes, de elmegy a gazdi, onnantól kezdve, mi hogy a kifutók egymás mellett vannak és látják egymást a kutyák, elvonja az egyik kutya a másiknak a figyelmét, és innentől kezdve semmi gond nincsen vele, már gyakorlatilag 2 perc alatt elfelejti, hogy a gazdi az előbb búcsúzott tőle sírva, érzékenyülten, mert vannak ilyenek, és utána már nincsen vele gondom. Van egy-két kutya, amelyik ilyen túltenyésztett. Most jellemzően azok a kutyák, amelyeknek nevelési hiba az, hogy túl vannak kényeztetve, ők viszonylag gyorsan átállnak. De azok a túltenyésztett, csúnya szóval vézenhibás vagy idegrendszeri hibával mm, működő kutyákkal azért ott vannak problémák. Tehát Tehát akkor saját azzal meg magukkal is kell küzdeni rendesen. kárt tehet, igen, tehát olyan szinten viselkednek, most ezekre nem alkalmas. Most azért mondom, hogy van olyan panzió például, valaki azt mondja, hogy odaveszem azt a kutyát, elfekszik velem az ágyba, egész nap el van, mert nekem más dolgom nincsen, akkor igen, arra, hogy ilyen tartásra lehet, hogy alkalmas az a kutya. De az, hogy nálunk kenelbe vannak a kutyák, a szobakutyák irodában vannak, szobakenelbe, a kinti kutyák, amelyeket kint az udvaron tartanak, azok kinti nagy kenelbe vannak. Az a nagy kenel alatt tényleg azt kell érteni, hogy közel 2,5-3 méteres bálmagasság, bőven legyen neki mozgástere, illetve egy olyan légtér, amiben kényelmesen érzi magát a kutya, és nem összeszorítva. Mert sajnos láttam olyan tartási körülményeket is panzióknál, ahol ilyen kis boxok vannak gyakorlatilag, hogy szerencsétlen kuvasz kutya még föl se tud benne kelni. Na, hát mondjuk olyan panzióban biztos, hogy nem hagynám ott a kutyát, mert azért Hát de viszik, mert nyáron nagy szükség van panzióra, és az egyik szívfájdalom például az, hogy sok panziós vissza is él vele. Tehát ez azt jelenti, hogy nyáron nyári díszszabás van, vagy olyankor vastagabban fog a tolla, és az utolsó pillanatban jelentkezőktől pofátlanul nagy összegeket is el tudnak kérni. Amit szerintem egy gerinctelen húzás, de sajnos maga a kutya panzió létesítése, működtetése és ellenőrzése az Magyarországon még elég hiányos. akkor elmondhatjuk, hogy ez igazából gyerekcipőben járó dolog Magyarország Nem területén. lenne gyerekcipőben járó, mert az állatvédelmi törvény szabályozza, az állatmenhelyeket és az állatpanziókat szabályozza, hogy mit kellene csinálni, de az a helyzet, hogy tehát erre megint egy példát mondok, ez az én esetem nagyon jó. Én annak idején bementem az állategészségügyi hatóságnak a főnökasszonyához, és mondtam neki azt, hogy meg tudná nézni a nyilvántartásba, hogy itt nálunk Vas megyébe rajtam kívül van-e még kutyapanzió, amelyik rendelkezik hatósági engedéllyel. Megnézte a rendszerbe, és mondta azt, hogy nincs. Tehát az enyém az egyetlen. Ez volt 2015 környékén. És akkor mondtam neki, hogy de hát ne haragudjon. Most, hogyha az internetre fölmegy és beüti azt, hogy kutyapanzió Vasmegy, akkor kijön legalább 4-5-6 olyan hirdetés, ahol azt írják, hogy kutyákat vállalunk, tére, nyára, bármire, kutyapanzióként. És erre mondott egy nagyon érdekes dolgot, ez pedig az, hogy ők hatóságként csak azt tudják ellenőrizni, aki be van jelentve. Tehát engem bármikor tudnak ellenőrizni, nekünk megvan minden hatósági engedélyünk, ugyanakkor ezzel szemben azok, akik hatósági engedély nélkül csinálják, ők nincsenek ott a rendszerbe, ezért gyakorlatilag a kötelező 4 évente történő ellenőrzést sem végzi el náluk senki. És akkor ugye lehet utána beszélni arról, hogy na akkor ilyen helyre, ha beadod a kutyádat, akkor mi a garancia arra, Tehát hogy akkor most, ha jól értelek, akkor igazából nem kell semmi különösebb engedély, vagy bármi hasonló ahhoz, hogy te egy panziót nyiss, ha az alapvető tartási követelményeknek megfelelsz. nem igaz. Tehát pont ez az, hogy a törvény leszabályozza, és a kutyapanzió egy hatósági engedélyköteles létesítmény. Tehát mondom a mi panziónk menetrendjét. Ez annak idején azzal indult, hogy a családunk tulajdonában volt egy telek, és ide szerettünk volna egy kutyapanziót létesíteni.
Első körben ugye evidens, az összes telek szomszédot és mindenkit ugye végig kell kérdezni, és nyilatkoztatni őket arról, hogy belemennek-e. Utána volt egy építéshatósági eljárás, egy építési engedély kiadása, amiben ugye a kenelek, az épület től kezdve ugye a minden, ami egy normál családi az építkezéséhez is szükséges, tehát gyakorlatilag ugyanazok a szakhatósági engedélyek kellettek, tehát itt a vizesek, a villanyosoktól kezdve a csatornán keresztül a közútkezelőig, hogy van egyáltalán bejárat a telekre, vagy nincsen. Ugye nekem be kellett menni a jegyzőhöz, a jegyzőtől meg kellett kérnem az ő kívánalmait, az építési hatóság, vagy amikor a tervező mérnök tervezte magát az egész létesítményt, akkor minden hatóságnál is végigment, hogy vannak-e külön extra kívánságok, és akkor utána megjött az építési engedély. Föl lett építve a panzió, utána jött a következő, ugye a használat, vagy a használatbevételi engedély, igen. Használatbevételi engedélynél ugye kijött ide az összes szakhatóság, megnézték a vizet, a villanyt, a csatornát, a kukát, mindent, tehát ami kellett, az épületet, hogy megfelel-e a vonatkozó szabályoknak. Amikor ez megvolt, akkor jött a harmadik forduló, hogy a jegyzőnek be kellett adnom ugye a működési engedély kérelmet. A működési engedély kérelem az tartalmaz egy működési szabályzatot, hogy maga a panzi az tulajdonképpen hogyan működik, hogy fogadjuk a kutyákat, hogy tartjuk a kutyákat, stb. Kellett állatorvosi szerződés. Nekem 2 állatorvossal volt szerződésem. Akkor emellett Tehát azt mondtuk, hogy itt voltunk próbanapon, elfogadod a kutyát, megérkezek vele, mi az első, amit kérni fogsz tőlem? egy panziós szerződés kitöltését. Hát ez egy ilyen, tudom mutatni, hogy így néz ki. Ez egy ilyen 1 A4-es oldalnyi szerződés, amin megkérem a gazdit arra, hogy az adatait vigye föl. Ugye egy teljesen kezdő, első alkalommal itt lévő kutya esetében azért próbálja a panzió saját magát védeni, tehát ott van egy bővítettebb kétoldalas panziós szerződés, ahol 2 tanús szerződést kötünk, illetve oda több olyan személyes adatot is fel kell vinni, személyigazolványszám vagy ilyesmi. Ez a biztonság kedvére, hogy ott hagyd a kutyádat, és többet ne lássalak. De egyébként, hogyha már rugalmasan többször jön valaki a panzióba, akkor egy ilyen sima egyoldalas szerződésnek kell a fejlécét kitölteni, a név, lakcím, telefonszám, elérhetőség, ilyesmi. Illetve ha ez megvolt, és megbeszéljük azt, hogy meddig marad a kutya, mikor jössz a kutyáért, illetve hogy milyen ellátásban részesüljön, tehát hozták kaját a kutyával, nem hoztál, én adom, vagy a gazdi már előre összekészítette neki, illetve fekheljáték, ilyesmiket meg szoktuk beszélni, és ami a legfontosabb, hogy elkérem az oltási könyvet, mert egy, meg kell néznem az oltási könyvet, 2, itt kell lenni velem. Tehát ha nagyon kötözködő gazdát fogunk ki, aki azt mondja, ezt adok, majd nem hajlandó kiadni a kezéből, akkor még van egy megoldás, ez pedig ügyvéd vagy közjegyző által aktuálisan hitelesített fénymásolat. No, ez nem egy olyan hú de horribilis okmány. Hallám. Parancsolj! Jó, ez egy oltási könyv, Magyarországon Méghozzá 5 éves. rendszeresített oltási könyv, értékelendő a tulajdonos adatai ki vannak benne töltve, meg még a kutyának az adata és csipszáma is, azt azért érdemes megnézni, hogy van egy csip kutyában és működik-e, illetve hogy a regisztráció rendben van, és ugye akkor itt van egy olyan oldal ebbe az oltási könyvbe, hogy Ha már itt betegség elleni tartunk, akkor védőoltások. legközelebb magammal hozom Kolmost, és egy podcast alkalmával megmutatjuk, hogyan lehet megnézni. Megnézzük, működik. mert itt a csiplaolvasó, tehát gyorsan meg tudjuk nézni. Illetve szoktam kérni a gazdit arra, hogy időnként érdemes, tehát ez a hosszú chipszám, ami itt van, ezt a számot, van egy olyan oldal, hogy petvetdata.hu. Ezt így kell beütni egybe, és ki fogja dobni az aktuális oldalt, és akkor van egy kereső rész, oda kiválassza az, hogy most egy útlevélszámot, vagy egy chipszámot akarna beütni, oda beüti szépen ezt a hosszú számsort, leenterezi, és akkor kijön az, hogy a kutya regisztrálva van, illetve hogy aktuális veszettség elleni oltással rendelkezik-e a kutya. Ott is le lehet ellenőrizni egyébként. Tehát néha előfordul az, hogy mondjuk hozza az oltási könyvet, de nincsen bent a kutyának a veszettség elleni oltása rögzítve, de mondja, hogy az állatorvosnál ott volt, meg az útlevél volt, de összetévesztette, stb. Most ilyenkor nem zavarom haza,
hanem fölmegyünk a PET-data rendszerbe, megnézem, ha ott van benne a rendszerben, hogy érvényes veszettségelleni oltásra rendelkezik a kutya, akkor oké. Ha nem, akkor mehet szépen haza az a kutyus, tehát azt a panzió nem fogadja. Ugye 1 évnél nem régebbi veszettség elleni oltással kell rendelkezni, ami hogy Magyarországon évente kötelező. Tehát ez az alap. És tételezzük fel, a kutyakönyvet otthon hagyom, de ellenben van nálam útlevél a kutya számára. Azt is elfogadod? Igen, ugyanúgy, tehát az útlevél az így néz ki, egy ilyen kék EU zászló van az elején, sorszámozott, ugyanúgy most már az oltási könyv és az útlevél is, tehát van egy sorszáma, úgyhogy lehet rákeresni ugyanúgy a PET data rendszerben. És ugye itt is ugyanazok az adatok, tehát a tulajdonos adatai szerepelnek, illetve a kutyának az adatai. A chip is ott van benne. Itt annyi a különbség, hogy az állatútlevélbe egy fóliával le vannak a kényes adatok ragasztva, tehát hogy utólag ne lehessen mószerolni vele. És itt a veszettség elleni oltásnál annyi a különbség, itt is ugye be van vezetve, hogy az állatorvos beoltott ezt a kutyát. A különbség csak annyi, hogy itt 3 dátum van feltüntetve. Azért ezt a dátumot én szeretném kihangsúlyozni így nektek kutyatartóknak. Az első dátum az az oltásnak a napja. Tehát ennél a kutyának 2025. január 11-én oltotta be ez az állatorvos ezt a kutyát. Utána a második dátum, itt fölírt rá, az 2025. második hó 1. Ez milyen dátum? Ami gyakorlatilag... Onnantól fogva él a veszettségi, nem? Tehát Igen, tehát ott azt telt fontos el tudni, hogy ugyanúgy, hogyha valaki idő. még emlékszik a Covid érára, akkor ott is mondták, hogy megkapod az oltást, és utána még 1 hét, 10 nap, 14 nap, a kutyák esetében 21 nap. Tehát ezt ki kellene tölteni minden állatorvosnak. Gyakran találkozok egyébként olyan útlevéllel, ahol ezt nem töltik ki. Ez azért nagyon fontos, mert ha valaki az Európai Unión belül határt lép át a kutyával, és ez bármelyik országból, bármelyik uniós országba, függetlenül attól, hogy az adott országokban mondjuk 2 évente, 3 évente, vagy egyáltalán nem kötelező a veszettség elleni oltás, a szabály azt mondja, hogy határátlépéskor 1 évnél nem régebbi veszettség elleni oltással kell rendelkezni a kutyának. Ez fontos. Jó, tehát Ausztriában mondjuk 3 évente kell a kutyát veszettség ellen immunizálni, és van egy kutya, ami mondjuk 2024. februárjában kapott oltást, az Magyarországra úgy teheti be a lábát, hogy elmegy a dokihoz és kér egy oltást kutyának, és a 21 nap, ha letelt, akkor jöhet át a határon. Tehát nem az van, hogy nekem holnap kell jönnöm ide, és akkor gyerekek, ez most akkor itt magyar szempontból lejárt, és beoltjuk, mert azt vissza lehet zavarni a határon. Csak most egyébként. így a schengeni határok mentén haladva, és az osztrák, vagy éppen a magyar határrendész, ha ott van a bungiba, el is kéri, vagy csak egyszerűen integet, hogy további kellemes napot Én mindenkinek. azt mondom, hogy elkérheti. Jó, tehát most evidens, én is egy időben elég sokat mászkáltam a határon, keresztül kutyákkal. Volt, amikor megállítottak, ellenőriztek, volt, amikor közúti ellenőrzéskor a rendőr látta, hogy kutya van az autómba, és elkérte a kutyának a papírjait is, és megnézte. Tehát ez egy lehet. Tehát most nem mondom, hogy kötelező, de hogyha meglátja, és ráadásul egy olyan határőrt, rendőrt fog ki valaki, aki ért is a kutyák veszettség elleni oltásának a szabályaihoz, akkor ő megteheti azt, hogy azt mondja, hogy hátraadsz és hagyd el az országot. Jellemzően itt Magyarországon akkor szoktunk ilyenre szembesülni, ugye mi kutyapanziósok gyakran, amikor nyugatra szakadt hazánk fia hazajön és hozza a kutyáját magával, illetve amikor kutyakiállításokat szerveznek itt Magyarországon, és jönnek a külföldiek, akkor megy a vita róla, hogy hát hogy lehet, mert nálunk azt mondta az állatorvos, hogy ennek a kutyának minden rendben van. Tehát én jártam úgy, hogy Hollandiából jött ide egy magyar házaspár a kutyájával, ők kinn élnek és dolgoznak, és a Hollandiába bementek az állatorvoshoz, mondták, hogy ők szeretnének Magyarországra jönni, tessék itt az útlevél, mi kell ennek a kutyának ahhoz, hogy Magyarországra lehessen jönni. Doki kintotta, ott minden rendben van vele, lehet jönni. Ide jöttek hozzám, itt meg azzal szembesültünk, hogy bocsánat, de veszettség elleni oltása lejárt a kutyának több mint fél éve, tehát másfél éve oltották utoljára a kutyát, és ez a magyar szabályok szerint ugye ez már hibás. Igen, Most ugye ugye az országok közötti szabályozások keretén belül nem felelt meg. igen, tehát ugye határátlépés, illetve mindig, tehát az állategészségügyi hatóság azt mondja, hogy mindig az adott ország szabályozását kell figyelembe venni, de ezért mondja azt, hogy arra is figyeljünk, az unión belül van egy ilyen szabály, hogy határt átlépéskor 1 évnél nem régebbi veszettség elleni oltás. Tehát ezt én ellenőrzöm, aztán ugye van még egy ilyen, hogy ugye egyéb védőoltások, tehát ugye a kombinált oltásokat, ahova fel szokták tüntetni,
Ebbe a kutyapanzióban, mivel itt a kutyák nincsenek összeengedve, látják egymást, egymás mellett vannak kifutókba, ezért én azt mondom, ha megvan, akkor jó, de én nem teszem kötelezővé. Ami még ajánlott, az a negyedéves féreghajtás, azt azért lépjük meg. Azt alapból is meg kell minden felelősségteljes gazdának lépni. Gondolsz, hogy a veszettség elleni oltáskor adok ki ugye a féreghajtót a kutyának évente egyszer ugyebár, de a férgek ciklusát figyelembe véve ez túl hosszú idő, hogy évente egyszer adjunk nekik. Én azt javaslom, hogy negyedévente, ha pedig abban az esetben, hogyha a kutya székletébe gyanús dolgot tapasztalunk, akkor azonnali hatállyal be kell adni neki egy testtömeg arányosan féreghajtót a kutyának. Néha nagy ritkán, de szembesülök vele itt a panzióba is, hogy hoznak férges kutyát, és akkor ezt úgy gondoljuk el, hogy olyan családok hoznak ide jellemzően kutyát, akik azért nem rossz anyagi körülmények között vannak, egyszerűen nem veszik figyelembe, tehát viszik a kutyát, sétáltatják, nekik senki nem szól, hogy most kéne egy féreghajtót adni a kutyának, és sajnálatos módon ott kandikál bent, tehát ilyenkor eleve én külön veszem azt a kutyát, nekünk is vannak ilyen elkülönítőink itt a panzión belül, és megkapja a féreghajtást. Hát most azért nem fogom hazazavarni a kutyát, de 2 egészségügyi gázmesterrel is szerződésünk van, tehát a legjobb helyen van ilyenkor a kutya, azt mondom. Most visszatérve egy pillanatra itt az oltási könyvre, meg ugye az utazási okmányra. Mind a kettőben van egy ilyen, hogy fénykép. Ez mennyire kötelező? Jó lenne, de nem foglalkozik vele senki. Tehát valaki lelkes és beassza a fotót, én azt mondom, hogy jó lenne egyébként, mert egy fajta tiszta kutyára, egy német juhász kutyánál oda van írva, hogy ez egy német juhász kutya és ordas színű, akkor nagyjából aki ért hozzá, az el tudja képzelni, hogy milyen méretű, formájú és színű kutyáról beszélünk, vagy egy bigli esetében. De nagyon sok esetben ugye oda van írva az, hogy keverék, ami inkább azt kellene, hogy mondja, hogy ismeretlen származású. Ha valamilyen fajta tiszta kutyára hasonlít, akkor lehet azt írni, és ez segítségül szolgál, ha nincs már fénykép, hogy jelleg. Tehát bigli jelleg, tacskó jelleg, német juhász kutya jelleg. Ez azt jelenti, hogy ha ránéz egy laikus, akkor azt mondja, hogy ez egy farkas kutya. Tehát akkor nagyjából úgy be lehet azonosítani. A fénykép tényleg abba segítene, hogyha bármi történik, elveszik a kutya, vagy valami, ott van benne egy fénykép, már lehet látni azt, hogy na, körülbelül hogy néz ki. Sok esetben az a vicc az egészben, hogy imádjuk, szeretjük a kutyáinkat, de nem egyszer tapasztalok olyat, hogy valakinek lelép a kutyája, és akkor utána napokig keres egy használható fényképet róla. Igen, vagy éppen egy tisztességes leírás nem tud adni a kutyára. Hát, vagy a másik, igen. Igen. Ja, tehát ide hoztam, és az én kutyámnak például nincs kimondott fekhelye, hanem éppen ő, ahol szeretne elfekszik. És ott kényelmesen pihen a lakásban. Ilyenkor elég neki valami megszokott játék, vagy bármi egyéb, ami esetleg komfortosabbá teszi a helyet neki. Tehát alapvetően fekhelyet ugye azért szoktam javasolni, hogy hozzanak, és most a fekhely alatt értek egy darab rongyot is, tehát vagy egy lepedő darabot, vagy bármi ilyesmit, mert az otthon szaga rajta van. Tehát egy picit a kutya az otthoni világgal össze tudja kötni, pszichésen jobb neki, ha van egy ilyen. De lehet játékot, bármi ilyesmit, tehát abszolút nem kötelező. Itt volt olyan család, aki fotelt hozott el, itt ketten cipelték be a kutyának. Most volt itt nálam 2 kutya, aminél ilyen hordozható ágyakat hoztak a kutyáknak, tehát most kinti tartású kutyák voltak, de kérte a gazdi, hogy otthon is így vannak a teraszra kitéve ezek a fekhelyek. Mondtam, hogy semmi gond, tehát befér ide, be lehet tenni. Nálam ugye a kinti kenneleknél, ha az mobil kennel, akkor annak teljesen fa az alja, hogyha ezek az acélkennelekről beszélünk, azoknak beton az alja, bűzelzáros összefolyóval, hogy tisztán maradjanak a kutyák, de vannak bennük fafekvő lapok, pont abból kifolyólag, hogy a kutya maga dönti el, hogy melyikre fekszik, tehát télen szívesebben használják a fát, nyáron a nagy melegben jobban örülnek a betonnak, mert az hideg, ha meg olyan időjárás van, tehát erősen húzatos, akkor ezek az amerikai típusú hőszigetelt kutyaházak vannak betéve, ezekbe kényelmesen el vannak a kutyák. Azt már beszélgettük itt az adás előtt, hogy neked van egy adott több pontos házirended. Milyen az a házirended leírása szerint, amit abszolút nem fogadsz kutyát? Van pár ilyen kutya. Tehát az egyik
kutya az, amit nem fogadunk, amelyik kerítésmászó. Tehát itt azért tudni kell, hogy a kifutók ezek ilyen 1,20 centi magas kifutós kerítések vannak. Most az a kutya, amelyik egy ilyen 4x4-es betonhálós rácson gond nélkül felszalad, tehát azt azért nem fogadom, mert magába is kár tehet, átmehet olyan kenelbe, ahol nem biztos, hogy az a kutya barátságosan fogja fogadni, illetve hát zavarhatja a többi kutyát is, hogy most van egy kutya, ami teljesen szabadon oda megy, ahol akar. Tehát kerítésmászót nem. Itt hoztak olyan kutyát is, például amerikai akitát, amik helyből átugrott az 1,20-as Ja, hát mondjuk neki nem nagyon maga a akadály. panzió az 2 méter 20 centi magas trapézlemez fallal van körülvéve, tehát ha innen ki tud menni a kutya, akkor tényleg kalapot emelek. Tehát, van egyébként malinoák, meg ilyen kutyák, amelyeket tanítanak palánkmászásra, azokat mondjuk nem is nagyon fogadjuk ide. Jó, hát az mondjuk egész Az egy- extra eset, mert Igen, tehát az ilyen már magasságot extra már eset. csak a hatóság Igen. tanít. Tehát nekem mondom, itt a kifutókkal van az, hogy egyik kifutóba a másikba. Jó, volt olyan kutya is, nekem is volt egy ilyen kutyám, egy Malinois, amelyik gond nélkül átment 3-4 kenelen, és akkor a kedvenc kutyájához oda ment és órákat eljátszott vele. Jó, az az én kutyám volt, és tudtam azt, hogy egy kutyát se bántja, de tehát ezt nem pártolom. Emellett, ami kizáró tényező, az az, hogy ugye családi vállalkozásban működik ez a kutyapanzió, tehát nekem ez a szakirányú végzettségem, tehát én kutyakiképző vagyok, ebrendész vagyok, stb. Tehát ezek a végzettségek azért, illetve a 25 év tudás alapján azért elég jól elboldogulok egy némely flúgos kutyával is, de például a feleségem, vagy a most 12 éves fiam, ha jön segíteni, ebből kifőleg olyan kutyát, amelyik emberre veszélyes, olyat nem fogadunk. Néha előfordulnak egyébként olyan kutyák, amelyek extrém módon kezelhetetlenek, tehát maga a gazd is bevallja azt, hogy hát egy próbát próbáljunk meg, hát ha talán. Most itt nekem volt olyan kuvasz kutya is, ami aztán idővel megpuhult, de azért azt sem szeretem, amikor mondjuk seprűvel kell, betessék nem a kenelbe este, amikor bezárom, hogy menjél be a kifutóból, vagy esetlegesen a másik kifutóból kell egy bottal belöknöm az ajtót, mert egyébként nem enged be és meg akar enni. Tehát ez józan paraszti ésszel, tehát magam ellensége, meg a családom ellensége se vagyok, tehát az agresszív Igen, tehát kutyát nem. ez így abszolút nem működőképes dolog, mert tehát az igazából most az, hogy embert marna a gazdán kívül, az azért igen. Az, hogy ha most a másik kutyával szembe flúgos, szoktak szólni a gazdik, semmi gond, most vittek el egy olyan, hát egy ilyen bully, pitbull-szerű kutyát, amelyiknek kifejezetten kért a gazdi, vigyázzak, hogy milyen kutya van mellette. Ilyenkor mindig úgy rakom a kenelekbe a kutyákat egymás mellé, hogy tényleg nagyon nyugodt, kiegyensúlyozott kutyát, és akkor az nem irritálja, sőt, az, ami megdöbbentő, hogy sok esetben úgy alszanak, hogy ez a vérmes gyilkos kutya fekszik a rács egyik felén, a másik oldalon, meg a másik kutya kifutóba, és úgy napoznak. Persze, mert Tehát az egyik kutyának a habitus azzal a nincsen másikra. gondom, hogy most a másik kutyát meg akarja enni, tehát magát emberrel szembe legyen közömbös vagy barátságos, tehát ha agresszív támad, akkor nem. És akkor emellett még van egy kizáró tényező, ez pedig az, hogyha orvosi kezelés alatt áll a kutya. Ugye itt most különbséget kell tenni a között, hogy mondjuk mit tudom, egy idős kutya, ami diszpláziás, és kap mondjuk valami ízületjavítót, vagy enyhe fájdalomcsillapítót, amit a kajájába belekeverve gond nélkül megeszik, az oké. De epilepsziás kutyát nem fogadunk. Független attól, hogy én elhiszem, hogy a gyógyszer csodákat tesz. Nem fogadunk cukorbeteg kutyát, amit inzulinozni kell. Műtét után még orvosi kezelés alatt álló kutyát nem. Tehát amikor fölhívnak, hogy hát 2 napja lett a kutya ivartanítva, de ők mennének nyaralni és beadnák a kutyát, akkor úgy nehezen veszik azt, hogy most én miért kötözködök és miért nem akarom a kutyát befogadni. Néha azért vannak extrém ötleteik a gazdáknak ilyen téren, tehát ilyeneket nem. Tehát orvosi kezelés alatt álló kutyát nem. Ha szól a gazdi, most az, hogy allergiás a kutya, vakarózik, és kap valami, sok esetben gyakran használnak természetes szereket, homeopátiás szereket a gazdik. Én mondtam, hogy ha most a kutya nem harap el az ujjamat, és be tudom neki adni, vagy jutalom falattal, például most volt egy olyan kutyus, aminek a korából adódóan a gerinc fájdalmai vannak, de a fájdalomcsillapítót a lecsó kolbásza úgy megette, mind a húzat. Na most ez engem nem zavar, bele van neki téve reggel, este megeszi, pont kész, ennyi. Tehát az, hogy most ő neki
fáj a gerince, az egy másik dolog. Tehát De akkor igazából csak olyan kutyákat nem fogadsz orvosi esettel, ami kimondottan komplikált, vagy pedig komplikáció felmerülhet nála. hogyne. Tehát azért, tehát nekünk a panziónak szerződésünk van ugye állatorvossal, tehát ha bármi baj van, akkor tudok telefon. Két állatorvos is van egyébként, hogyha az egyiket nem tudom valamilyen oknál fogva elérni, akkor egy másik állatorvos is ki tud jönni, és tud viszonylag rövid idő alatt intézkedni, illetve hát ugye azért itt van mellettünk Szombathely, és van két állatklinika és állatkórház is, ahova ha minden kötés szakadna, hál' Istennek lekopogja a működésünk alatt, erre még nem volt szükség. Tehát elég volt, hogy az állatorvos kijött, ilyen féreghajtásos ügyekbe szokott kijönni, vagy kérje a gazdi, hogy mondjuk egy bravektót, vagy egy olyasmit intézzünk neki, akkor ilyenkor kijön a doki, meg szokta nézni a kutyákat, vagy néha van olyan, hogy kihozza a gazdi, és mondjuk mit tudom én, ekcémához hasonló valami tünet van a kutyán, én megnézem, és akkor eldöntöm, és szoktam mondani, hogy jó, akkor kihívom a dokit, megnéz, és rá van írva a szerződésre is, hogy a gazdi kérésére, és természetesen ilyenkor ennek az anyagi vonzatát is a gazdi állja. És etetés, azt a gazda, tehát jelen esetben én hozom neked a kutyának a kajáját, vagy pedig te magad adod, mint például a Az panzió. etetésnél ami kérésem van, tehát én jó szívvel etetem a kutyákat, akár a gazdi által hozott kajával, akár az enyémmel. Nem kell előtte teletetni a kutyát, jó? Tehát nem kell tripla adagot adni, mert sokszor kilódunk olyannal, hogy ide hozza a kutyát, és 3 napig olyan hasmenés van a szerencsétlen kutyának, mert már megetette vele az egész hűtőszekrényt, mert itt éjjel fog nálam halni a kutya. Tehát ehhez egy kérésem, hogy nem kell. Azt szoktam mondani a gazdiknak, hogy járt utat járatlanért ne hagyjunk el. Tehát amikor idehozza a kutyát, és azt mondja, hogy adjak én kaját, oké, én belkándót adok a kutyáknak, ez itt a reklámhelye. Egy nagyon jó megbízható termékről beszélünk, és nagyon minimális az allergizáló összetevői ennek a tápnak. Tehát akkor gyakorlatilag majdnem, hogy teljes mértékben természetes dolgokból épül fel csak. Hát magát a céget ismerem, és volt szerencsém nekem az igazgatóval is beszélni, illetve egy gyárlátogatáson is voltam, tehát egy családi vállalkozásról beszélünk, és egy nagyon jó és állatközpontú szemléletű gondolkozásmódjuk van. De ennek ellenére én azt mondom a gazdinak, hogy ha otthon van egy jó bevált kajája a kutyának, amit kap, akkor azt nyugodtan hozza. Ilyenkor az a kérésem, hogy vagy kiporciózva legyen a napi vagy az etetési adagja a kutyának, vagy ha mondjuk száraz táppal etet és hozza zsákot, akkor tegyen bele egy mérő poharat, mert a kedvencem az, amikor jön a gazdi, nem hoz magával poharat, és akkor mondja, hogy hát egy ilyen marék. Vagy otthon van egy pohár, vagy egy bögre, vagy egy pekli, vagy ilyesmi, és akkor utána megy a barkópázás rajta, hogy akkor ez most egy 2 decis, 3 decis, 4 decis, vagy 5 decis pohárról, pekliről beszélünk, mert marhára nem mindegy. Ha túl sokat adunk a kutyának, az hasmenést okozhat egyes kutyáknál, vagy meghízást. Ha túl keveset adok neki, akkor meg nem akarok egy anorexiás etiópot visszaadni a gazdának, és akkor én csodálkozom rajta, hogy már a vasat rágja a kutya. Tehát ezért kérem mindig a gazdit, ha ki van porciózva, az a legjobb megoldás. Tehát itt a panzióban is most a hétvégén a kutyák 80%-ának ki volt porciózva a kajája. Én kivontam az acskóból, ki van öntve, az acskó össze van gyűjtve, azt 25-ször föl tudja a gazdi használni, és én könnyebben tudom a kutyákat etetni, tehát nincs Ilyen az, hogy... szempontból mondjuk én sem lennék túl jó kuncsat, mert én is csak úgymond szemre, ugye a kutya saját tányérjához viszonyítva. Jó, tehát van olyan kutya nálam is, aki szokta viccesen mondani a gazdi, hogy naponta egyszer eszik reggeltől estig. Tehát van olyan kutya, aminek igen, kirakom az adagját, és gyakorlatilag ölök neki a 2 nap alatt megeszi, és csak után kell tölteni. Tehát vannak ezek a típusú kutyák. Örüljön a gazdi nekik, mert nem eszi túl magát, nem eszi ki a tányérat, és utána még a tálat is megeszi. De vannak egyébként olyan kutyák, amelyek annyit ennének, amennyi eléjük le van rakva. Tehát ezért mondom, hogy ha ki van porciózva, akkor oké, ha nincsen kiporciózva, akkor hát akkor próbálok én találgatni, de akkor ugye nekem kell beállítani. Ha én etettem a kutyát, akkor van egy iránymutatása magának a gyártónak, hogy most mennyit kéne adni a kutyának, stb., de akkor az egy játék, egy 2 nap, 3 nap, mire a kutyánál látom azt, hogy akkor a megfelelő mennyiségű takarmányt kapja. Tehát amikor én adok olyat, akkor azt szoktam mondani, hogy abban az esetben megyek ebbe bele, ha hosszabb időre jön hozzám a kutya, 1 hétre, 2 hétre, vagy ilyesmi, akkor igen.
De ha tényleg ilyen egy hétvégére hozza a kutyát, egy-két napra, akkor vegye a fáradtságot, csomagolja. Vagy ugye most már a kistestű kutyáknál alutasak, aludoboz, mit tudom én, ilyesmiben hozzák, és akkor mondja azt, hogy na jó, akkor most jó egy fél dobozzal adjak neki, és oké, tehát az is egy mértékegység. Tehát akkor ilyen szempontból inkább azt preferálod, hogy a gazda maga hozza. Különösen, ha ne Azt adja szoktam úristen kérni, igen. vegyesen etet, szárazat és mondjuk konzervet is. Azzal semmi gond nincsen. Tehát van ilyen, hogy ki van porciózva a száraz, és akkor kéri a gazdi, hogy egy kanállal, negyed doboz, egy harmad doboz, tehát azt azért nagyjából ki lehet számolni, az meg bele van keverve. Tehát így nincsen gondom. Tehát azzal van a gond, amikor nem hoz semmit, és azt mondja, adjak, amit akarok, és Ez egy jó ugye, instrukció. oké, tehát most én adom, szárazon vagy nedvesen adod a kaját neki, házikoszt vagy mi a fene. Vagy ugye van ez a mostani szemlélet, az elmúlt 10 év, ez a barfetetés, tehát a nyersősös etetés. Tehát nem szívesen vállalom, ha nagyon ragaszkodik a gazdi, és be van készítve a kutyának előre lefagyasztott, lehűtött kockákba. Van ilyen nagyon ritkán, hál' Istennek egy évben egy vagy két ilyen kutyával találkozok, aki nyersősös etetést folytat. Az a helyzet, hogy körülbelül annyira, legalábbis az én tapasztalatom az, hogy ez a fajta etetés ez annyira egészséges, mint a száraz táppal történő etetés. Tehát most nem menjünk bele itt a takarmányozásba, ez egy külön, Igen, külön, arról külön, órákat lehetne beszélni. igen, hogy ezt A miért házi kosztól mondom. elkezdve a nyersen Igen. át, meg hogy mikor adjunk neki és hogyan. Ja, vegetáriánus kutyát nem fogadok, jó? Tehát néha anyat vágom magam, amikor ide hozzák nekem a zöldséglevest, és hogy azzal etessem a kutyát, mert vegetáriánus. Hú, Jó, akkor. ezt inkább hagyjuk. Ezt így engedjük el, különösen azt a gondolatot, hogy most, De van ez ilyen, most, de most bennem megfogalmazódott, igen, tehát mondom, ezt így néha én is engedjük el. lehidalok. De igen, tehát vannak érdekes elgondolások néha. Jó, letelt a panzió idő. Hogyan megy a kutyának a kiadása? Hogyan tudom elvinni? Hát én viccesen szoktam mondani a gazdának, hogy itt a felhozatal válasszon. Persze, és akkor a bal hármas kennerből legyen kedves. Igen, de egyébként nem, tehát a mi panziónk az úgy működik, hogy ide be lehet jönni, és preferálom azt, hogy a gazdi teszi be a kennelbe, a kifutóba a kutyát, és engedélyezem azt, hogy tényleg egy rövid búcsút vegyen a kutyától, illetve látja a kutyát addig, ameddig itt a szerződést kitöltjük. Amikor jönnek a kutyáira, akkor ugyanez a helyzet. Tehát megtehetném azt, hogy azt mondom, hogy ide beneted a lábadat gazdi, majd én kiadom neked a kutyát, ismerek ilyen panziókat, amik szó szerint hermetikusan le vannak zárva. Én ennél azért nyitottabb vagyok, én örülök neki, hogyha a gazdi is látja azt, hogy tényleg milyen kutyák között és milyen körülmények között van a kutya. És akkor általában bejön, kiszámoljuk azt, hogy mennyit kell fizetni, és milyen módon óhajt a gazdi fizetni. Lerendezzük az anyagiakat, átveszi a kutyát, megnézi a kutyát, mindig kérem a gazdit arra, hogy ellenőrizze le a kutyát egészségileg mindenféle módon, és akkor utána tudnak kisétálni vele a panzióból. Tehát akkor gyakorlatilag nálad tudok fizetni készpénzzel is, de ha úgy van, akkor utalni is tudok neked? Igen, tehát kétféle lehetőség van nálunk, a készpénzes fizetés, illetve az utalás. Igen. Igen. Ezt itt helyszínen meg szoktam mondani a gazdisok, annak a függvényében számla van kiállítva mindegyik panzióról, pont azért is már garanciát vállalunk mi a kutyára, hogy éppen is egészségesen adjuk vissza. 2, 1. Technikus kollégánk itt nagyon jelentkezik, hogy kérdezni akarna a háttérből. Hát megadjuk neki a szólásjogát. Halljuk. Üdvözletem a hallgatóknak, és az lenne a kérdésem, hogy ha például valami történt a kutyával, vagy valamit észrel a gazdi, és problémaként, és ezt valahogyan jogorvosolni szeretné, kihez fordulhat? Hát a mi esetünkben erre könnyen tudok választ adni. Tehát, hogyha a panzióztatás során bármiféle olyan dolgot látunk a kutyán, az mindenképpen egy, értesítve van a gazda, 2, szólunk az állatorvosnak, jegyzőkönyv van felvéve, illetve a panzió be van kamerázva. Tehát a kamerafelvételek ilyenkor ki vannak mentve. Értem ez alatt az, hogy mondjuk a kutya átmászik a kerítésen, és 2 kutya összebalhézik. Tehát nem tájékoztatott a gazdi arról, kerítésmászó a kutya, megtörtént a baj. Vagy, mit tudom én, fogja magát a kutya, és egy fétéglát csócsál, mert
most mondok valami olyan dolgot, de nincsen bent nekik tégla, de Ja, hát az mondjuk elég elrugaszkodott volt. igen. Volt olyanra például, hogy egy német juhász kutyát hoztak, az azt csinálta, hogy felmászott bent az átkenelbe a kenel rácsán a legtetejéig, ez kb. 2,5 méter magasságig, és onnan ugrott le állandóan. És ugye szóltam a gazdinak, mutattam a videófelvételt Messengeren is, hogy szerintem akkor ezt szeretgesd otthon ezt a kutyát, de itt akkor vége a panziónak, mert ezt hosszú távon csinálja, a kutya nem maradt talpárnája. És jött a gazdi, érte, megnézte még egyszer a felvételt, mondtam, hogy mit csinál a kutya, elbúcsúztunk, pénz nem lett érte kérve, mondtam, hogy semmi probléma nincs, tehát a kutyának az egészsége és a pszichés állapot az sokkal fontosabb annál, hogy én most azt mondjam, hogy eltűröm, és itt napokon keresztül ugráljon a kutya. Ha távozás után történik, vagy vesz észre valamit a gazdi, ugye az már egy nehezebb eset. Ilyen esetben ugye a szerződés alapján az van, hogy a panzióval szerződésben lévő állatorvossal kell neki felvenni a kapcsolatot, mindenképpen szólni nekem, mert hogyha ő mondjuk a kutyát beviszi állatkórházba, Szombathelyen, bárhova, semmi gond, vigye be, csináltasson róla látletet vagy jegyzőkönyvet, de az én állatorvosomnak is látni kell, illetve utána videófelvételeket végignézzük, hogy az, amire a gazdi mondjuk jelez felénk, tehát mondjuk egy példát, nem a panzióban történt, de például egy Yorkie esetében lukas volt a nyaka a kutyának. Egy olyan panzióba adták be, ahol a kutyák össze voltak engedve, és valószínűleg egy nagyobb testű vagy hegyesen fogú kutya a játékból lukat harapott a nyakába, és hát erről ugye utólag vették észre. Na most ugye nálunk szerződés van, garanciavállás, videófelvételek, stb. Tehát mi vissza tudjuk nézni, és hogyha látszik az, hogy a kutya semmilyen körülmények között más kutyával nem érintkezett, hát saját magának nem lukassza ki, tehát nem műfogsora, hogy kikapja, aztán saját magát nyakó harapja, akkor nagy valószínűséggel ez a sérülés, ez már a panzióba történő eltávozás után ment. Ezért is kérjük a gazdítokat arra, hogy nézzék át a kutyát alaposan, mert általában mondjuk egy ilyen sérülésre a kutya elég észrevehetően reagál, tehát fájlalja, amikor oda megy a gazdi megdögönyezni, megsimizni, jaj, megjöttem, stb. De mondom, ilyen előfordulhat, tehát mindenképpen mi állatorvosunk. Abban az esetben, hogyha tehát a legszélsőségesebb, számunkra a legrosszabb eset az, hogy mondjuk igen, nálunk történt volna egy ilyen, akkor evidens, hogy az orvosi kezelési költséget állja a panzió, illetve a panziós időtartamnak a díj az vissza van térítve a gazdi részére. Viszont én itt olvastam a panzió szabályzatába egy olyat is, hogy bizonyos fajtákat sem válasz adott időszakra. Aha, na végre valaki olvassa a panzió szabályzatot, igen, tehát mióta panziót üzemeltetünk, azóta az elején csak is negyedoldalas általános szerződési feltételek, az már 2 oldalas apróbetűs 40 pontos szabályzat. Egész pontosan 45. A 45, igen. Igen, tehát a kutya épsége és élete bizonyos esetekben fontosabb, mint a panzió. Ez pedig például nyáron a nagy meleg, és vannak olyan fajták, amelyek erre nagyon-nagyon érzékenyek, tehát angol bulldogok, mopsok jellemzően ilyenek. Tehát, hogyha nyár kellős közepén akarnak ilyen kutyát hozni, és pokoli meleg van, akkor ezeket a panziós foglalásokat vissza szoktuk mondani. Tehát nagyon-nagyon ritka az az eset, hogy fogadunk. Talán angol bulldogból volt olyan bulldog, én is akartam elhinni, amelyik nagyon jól bírta a meleget. Melege volt, de én mondtam, hogy ez valami furcsa fajta. De a gazdi kihozta, megnéztük, igen, itt az irodában itt légkondicionáló működik, de ezeket a kutyákat ki kell vinni WC-re, elvégezni a dolgokat, meg kéne őket mozgatni, tehát nagyon kockázatos. Tehát én azt mondom, hogy egy felelős gazda, ha már olyan fajtát választott, amely fajta a szélsőséges időjárásra nagyon érzékenyen reagál, és itt a nagy meleget, a hőségriadót, a hőhullámot értem, az a felelős gazdi, az még legyen képes arra, hogy a szabadságát, a nyaralását is tegye félre arra az időszakra, és maradjon otthon a hűvös lakásba a kutyájával, vagy keressen egy olyan rokon családtagot, aki bevállalja azt, hogy arra az időszakra oda megy a kutya mellé, ott van vele egész nap, és hajnalban meg késő este viszi ki mondjuk WC-re a kutyát, és mozgatja meg.
vagy még ilyen esetben még a szobapelenka is beleférhet, mert ez a hőmérsékletváltozás, ez nagyon necces. Tehát most ide a panzióba kihoznak egy ilyen kutyát, gondoljátok el azt, hogy mondjuk a légkondis kocsiba. Tehát kiveszi a hűvös lakásból, 40 fok, beteszi a légkondis autóba, ideér vele, itt kiveszi, itt megint 40 fok fogadja a kutyát. Hősokot kap a Tehát kutya. sok esetben a panzióba be se ér vele. Ezért mondom, hogy nem. Tehát ezt fenntartjuk ezt a jogot, ezt tudomásul kell venni a nyári nagy meleg időszakban, hogy bizonyos fajták esetében. De ez mondjuk teljesen érthető is. Tehát én is például, az én kutyám jól tűri a meleget, mint németül az a Rottweiler keverék, de én is például nyáron onnantól fogva, hogy bejönnek a nagy melegek, csak hajnalba és csak késő este van az, hogy kimegyünk. Abban az esetben megyünk ki, egyéb esetben, ha nagyon muszáj. Tehát egyébként nem. A megszokott, beállt hőmérsékleti viszonyok között a lakásban, és akkor kész. És akkor biztos, hogy a kutya nem fog hősokkot kapni. Ez így van, oda kell rá figyelni. Tehát ezt tudomásul kell venni, nem tudunk máshogy védekezni a meleg ellen, hideg ellen, kabátot teszünk a kutyára, vagy bármi ilyesmi, és megoldható dolog. Egy rövidszőrű kutyánál tél kellős közepén. Tehát azért mondom, mi panziónk is fogad télen is szobakutyákat, semmi gond nincs, egy védett jó helyük van nekik, de télen ki tudom vinni fölöltöztetve a kutyát, ki tudja magát mozogni, visszahozom, nincsen gond. De nyáron a nagy melegre erre én azt mondom, felelős kutya tartó, az ott a lakáson belül próbálja megoldani, ha már mindenképpen nyár kellős közepén akar ő elmenni, hőségriadó kellős közepén nyaralni. Igazából én mindent megtudtam a panziódról, amit érdemes egy gazdának megtudni, figyelembe venni, mérlegelni, mielőtt panziót választ a kutyájának. Arra buzdítalak benneteket, hogy továbbra is kérdezzetek bátran, a YouTube videó alatt, a Facebookon, illetve egyéb más módokon is el tudjátok hozzánk juttatni kérdéseiteket. Mi várjuk, és megválaszoljuk őket. Sziasztok! Sziasztok!